Sziasztok! Elindítottam egy játékot, a neve ugye kérdez-felelek. Úgy kéne ezt játszani, hogy megmondjátok komiba, hogy mi a kérdés, és én válaszolok rá. Remélem sok komi fog összegyűlni, ugye, de amúgy sokan szokták kérdezni tőlem, hogy hogyan ne törjenek fel. Na, a válaszom ez. Például, hogyha valaki, vagy senkinek sem ad meg az e-mailedet, se a játék. Ne járj maximum csak így bújdosva, hogy senki se ne lásson. Bocsánat, most szokott így csinálni. Nem. Soha ne fogadjás meg semmennyi SC-t sem, Ridert sem. Kivétel, hogy nem, akkor sem. Kivétel a szüleitől, meg akit úgy ismersz, hogy nem törnek fel soha. Barátaidnak ne add meg. Azok, hogyha összeveszel, bármikor feltörhetnek. Béna cuccokba járj. Már megint ez. Na. Addig is. Sziasztok!